olyan történések vannak, hogy kurvára elfelejtettem, hogy a másik készülék nem vesz föl hangot, úgyhogy abból majd a kuplung levételről majd csak egy pár képet fogok bedobni, vagy részletet. Elég meg volt égve a szerkezetje, meg el is volt kopódva már, meg minden baja volt szerencsétlennek. Megmond már a szépen följavított, megjavított, újra csinált, foly, nagyon Genghis Khan, nagyon jó, nagyon fasza lett. Igen ám, csak közben, hogy én itt nézelődök, takarítgatom lefele itt a ganét. Már ha a fókusz is megtalálja, ott. Hát az viszont az el van fittyenve. Úgyhogy így, hogy most nincs fönt a váltó, talán kicsit egyszerűbb. Megfogom és leveszem ezt a turbinát. Időm az nem sok van, videózni is, meg pofázni is, meg mindent is csinálni. Kedd este van, hát mondhatni, hogy elég hát az ilyen. Az így is fog maradni szerintem. Na szóval, kedd este van, megvannak a lengőkarok is hozzá, minden is megvan most már hozzá. Két hátsó szilenttel mindenne együtt. Azt is bele kéne rakni. Akkor megvan az új hűtő. Mindezt Privitek autójó voltából. Nagyon megpróbálok így világítani. Nagyon jó kis TQ nem tudom mi, valami, bármi. Lengyel lehet, talán nem is tudom. Ez azért jó, mert ez új, meg nem kell fűtögetni, meg baszni, meg faszom, meg nem fér ki, meg miért nem megy bele, hogy megy bele, nem megy bele, szopni az egészre. Mire elbaszok vele egy csomó időt, kb. Ugyanott lennek. Úgyhogy ezt megkaptuk, megvásároltuk, úgyhogy ezek fognak belekerülni. Régebről maradt még két új Reinhock, nagyon márka ez is. Hátsó szilent, most rakunk bele egy Melle HD hardítácsát, meg megjött egy hűtő. Ezt belerakom, de viszont el fogom vinni a régi hűtőt is magamból. Úgyhogy állok neki, leveszem turbinát, és valami, nem tudom, megvaracskolom. Heggeszteni nem tudok, nincs csak egy ívheggesztő, kis inverteres, de valahogy nem tudom, bárhogy, akárhogy megfogom, azt valahogy megtaknyolom, hogy jó legyen. Na most az van, hogy megpróbálok csibész lenni, aztán itt a helyén valahogy megvaracskolni. Maximum, ha nem sikerül, kell rá egy turbina. Így 3 nappal az autózás előtt drukkoljatok. Jaj, még ha látnák is valamit, öcsicském. Anyád! Jaj, te kurva! Kéne még egy kis ámper. De nem mörök, meg be fog lukadni bentre. Csak le kell kopogtatni, nem? Hát, még akár szar is lehet. Na, Geci, adjak neki mégis ampert. Attól félek, hogy be fog lukadni a csőt. Kurvára, de lesz a turbina lapát. Kurva. Hát lehet, hogy kő majd egy turbina rá. Rohadjál meg. Nem vagyok elájulva. Csillagszóró. Hát bazd meg. Mondjuk ezt kár nézegetnem, mert ez úgy szarra, hogy van. Mert fosra égett a hajam. Done. Itt megtakarítom a lentkereket, mert csak sikerült összefogdosni szép, tiszta lentkereket. Meg a szerkezetet is. Csak sikerült olajos kézzel megfogdosni. Kap szép új 8-8-as csavarokat. Ha már legyen kövér. Tudjátok, mit nem raktam? Azt a szájba baszott lemez. Hogy a faszom. De hogy én nem fogom levenni a lentkereket most. A jó kis
Skuplinger por, meg az olajkeverék, ez így nagyon guszti. Fasza! Na! Das ist szopólemez! Faszó, nagy tisztításban nem verjük fel azért ennél gépjárműnél magunkat. Nagyon kész. Bekék lőni középre, szemre. Nem tudom, hogy ti mennyit láttak. Ó, még akár ez így jó is lehet. Nagyon fasza, nagyon jó. Így maradjál, nem mozogjál. Aj, de fasza. Nagyon kurva jó. Kéne lámpa, mert ti nem fogtok látni. Csak a fekete Parkside. Kurva régóta ebben csinálom már. Na, itt a remek alkalom. Felhelyezzük. Nagyon szép váltó. Megmondom, hogy kell lejteni a váltót. Ott már fönn is van. Mr. Fogkiverő 3000. És fekete Parkside-le. Van a nagymama is. Nem kicsit, hanem kurvára erős. És filmre oda belekapatni, bazd meg. Nagyon. Fölrakom a hardítácsát, ez a régi. Ha! Milyen szép új! Fasza, mi? Nem is volt a csavarja, hanem itt van. Itt van-e? Kun a 8-as, itt a 8-as. Here is the red, where is the red? Hungarian Lucky Game. Kivitte el a range spray. Kibaszott nadrág mindig le akar esni, az? Möglop. Csak szólok. Szerintem kicsit leestetek. Ugyebár erről ilyen a fája. Erről meg szép ezüst. Van fasz a fekete. Megfogom, letüsszentem a picsába. Legalább nagyjából legyen egyforma. Ez nem lesz a legszebb fújás, de ennek a gépjárműnek pont jó lesz ez. Nagyon szép lett, mint egy új traktor. Most leengedjük a vizet, hűtőfolyadékot, nem vizet. Keresünk egy fasz nagy lapos csavarhúzót. More? Hát bazd meg! Amivel nem férünk ide, ugye? Olyat. Bazd meg! El lesz az üvé. Aha. Szőcsi van. Ugye, engedjük. Kinyitnám a reaktorteret, ha föl lenne nyitva. Úgy. Hát még akár, ha ezt elfordítom, akkor még akár bele is fog találni. Anyád. Hova az nem ravarni. What the fuck? Na azért. Meg kell mosni motorot is majd. Szerintem ez már lecsúrgott rendesen. Hát nem csillog, úgyhogy annyira nagy baj csak nincsen. Jó szét kéne vágni, nézni vele normálisan. Na majd mindjárt. Majd a reklám után. Sziasztok! Ugye itt vagyunk a Privitek autónál. Rengeteg mindenük van. Legalább 3 szintes raktárkészletük van, de itt egyszerűen itt minden. A pollenszűrőtől az olajig, a féktárcsákon át, a gyári alkatrészekig. Igazából minden. Bármit be tudnak szerezni is, gyáriból is. Szerintem nincs olyan beszállító, akivel nem dolgoznának együtt. Itt egyszerűen
majd mutatok képeket, de ez hihetetlen mennyiségű alkatrész, illetve autóápolás, ami nagyon-nagyon fontos, hogy rengetegféle autóápolási cuccuk van nekik, és a minőség az, ami hihetetlen, hogy tényleg nagyon jó minőségű ápolási cuccok vannak, a kiskesztyűtől, a törlőkendőn át, szerintem nincs olyan, amit nem tudtok kérni tőlük, úgyhogy nyugodtan keressétek őket, lesz majd a leírásba is link, hogy tudtok beregisztrálni, arról is lesz majd egy videó, úgyhogy a másik még, hogy majd lesz egy kis meglepetés is a követők között, de azt majd egy kis videóba fogom a következő részben megmutatni nektek. Elfolydogálhat így este. Azt nem kell menni, ezt le kéne venni. Lecsavarja, de nem kell, az meg csak kiférne erre. Itt a ventilátor burkolatot kell kivenni, és már utána jöhet is ki lassacskán egy hűtő. Megpróbáltam majd ide. Tehát lélektartja, tartja. Miután tegnap beleestetek a fagyálóba, nyilván nem sok kedvem volt videózni, úgyhogy igazából annyi történt még, hogy szétszedtem a GoPro-t, kitakarítottam féktisztítóval, levegővel, és most meg beraktam a hűtőt. Hát másnap van, 4 óra van körülbelül, kurvára el vagyok magadom mindennel. Szerencsére a vállalt munkák, mert ugyanis hát relatíve frissen nyílt műhelyen vagyok, és egy vélemény, én magam tevékenykedek itten. Megmutatom az új logót, mert ugye is eddig nem volt nálam részletén szerintem. Szerintem tök jó. És a Privitek autó támogat minket alkatrészsel, ezután is nagyon szépen köszönjük. Meg fogom mutatni, hogy mi minden is van náluk. Igazából az autó akkumulátortól kezdve a különböző beltértisztításhoz használt cuccokon keresztül az autó szépségápolás területén mindenük van. Futómű alkatrész, fagyálló, motorolaj, és mindenük van. Figyeljétek meg a csatornát is, mert lesznek meglepetések, ugyanúgy a YouTube csatornát, meg a TikTokot is figyeljétek, hát össze tudunk valamit hozni, szóval ja. Na szóval, belekerült az új hűtő, nagyon szép, itt van egy kis ilyen arra, meg van itt nekem ilyen nem is tudom minek mondják ezt, szivacs, ragasztó szivacs, vagy a faszom tudja, azt milyen klímánál, lakás klímánál szokták használni, hát nem tudom pontosan, ebből gyönyörű szépen ide valahogy oda rá rakjuk majd. Aha. Mivel még nincsen se állva, se kamerálvány, se semmi, elég nehézkes egy kézzel, de megpróbálom fölrakni a kamerát, és akkor úgy megmutatni, hát megtaknyolni. Jobb helyet nem találtam, fölraktalak a szívósra benneteket. Azt kéne, kb. Tudja a faszomat megkéne. Jól összegyűjt. Ó, hát ez nagyon professional. Hát, majd meglátjuk. Másik. Lehet egy fasság, de én össze szoktam jelölni, hogy ezt a nagyon fasz a légtelenítőt így. Mert ennek idáig kell meghúzva lennie, itt már biztos, hogy törnyíteni fog, nem fog kifújni mellette. De ugye mindig az, hogy nem akarják szurolni a kurva anyját, és általában bele szokott szakadni, úgyhogy én így össze szoktam jelölni. Azt akkor az így biztos, hogy
Fasza! Nézegettem én már egy ideje, hogy jobb oldala, mint hogyha kicsit alacsonyabban lenne. Hát igen, mert ez az alsó csavar, és anya, kontra anya, ez konkrétan föl van lazulva, és hát eltekeredett. Úgyhogy most azt itt parasztba megmértem ezt a gátlózt, azt a gátlózt, és beállítottam, meghúzom a kácskát, és akkor vagy benne van a nagyon metszőse. Reménykedjünk, hogy nem fog föllazulni, így van nálunk nagyon fasza kulcs hozzá. Kibaszom belőle ezt a két nagyon szép lengőkart, ha már legyen kövér. Hát el fog rohadni a gépjármű. Faszom. Lesz. Talán jó lenne. Fasza új lengőkarta. Fölhelyezzük rá szílentet. Nemes egyszerűséggel fölütjük rá. Még akár jó is állhat. Ennyi. Összerakjuk ugye? Megkeresünk egy alá széket. Hát ha... Akár még jó is lehet. Hát ez beszarás. Jó. Nagyon fasza. Úgy bazdmeg, ez a kibaszott nadrág, ez mindig le akar esni. Ejjön de fasza. Hát ez fasza. Ez mög van. Leengedjük a gépjárművet. Nos, fiúk és lányok, kicsik és nagyok. Elkészült a mű. Készen van a gépjármű. Holnap reggel már indulunk is Nagykanizsára. Jó reggelt! Hajnali 3 óra. Ó, de sötét van, semmi nem látszom. Hajnali 3 óra. Elindult a kis konvoj. Nagykanizsár, úgyhogy nem vagyok nagyon fit még. Jó, van egy 3 óra alatt odaérni innen Csecskemétről, úgyhogy elég jó kell nyomni a sampont a szerelménynek, tehát majd csak odaérünk. Az jó deszka volt neki. Képzeljétek el! De csak képzeljétek. De képzeljétek csak ezt. Rövidek autók Kft-től a kedvenc területi képviselővel látogatott Nagykanizsára. Elám. Úgyhogy most megpróbálunk menni egy kört, egy óvatosat. Egy óhatos duhaj. Duhajkodunk. Ugye volt már a patkaugratás. Igen, volt minden? Minden volt már. Gátlótákolás, mert szétugrott a gáz. Azt láttam. Szörnyű. Klímát nem tolsz? Én azt mondtam, egyszer megadom. De én sem lettem, bazd meg, öcsém! Én azt mondtam, a Snorti elrólott a villany. Fogtam mástól. És tényleg? És tényleg az. És tényleg? Bizony. Ahova csak szeret.
a horogára, ott tődik el rakni. Ott átéri. A izére nem tudod rárakni a szárnynak a vassára? Lehet, hogy lötyög rajta, mi? El fog fordulni. Ja. Ja! Itt vettek, húzom, hogy bedugjuk. Meleg lesz. Ez egy kis... Nem esett le! Nem? Na! Hát hazérkeztünk Nagykanizsáról. Mint ahogy az utolsó képen is látjátok, eléggé fogtam a fejemet. Nem mintha akkora nagy probléma történt volna, nem hullott szét, nem volt olyan nagy baj. Hát igazából kurvára hengerfejes lett most már a gép. Nem is tudom, szerintem egy 5 évet, 4-et biztos szerintem elment így az autó. Már én is, mikor Geritől átvettem a gépjárművet, akkor is hengerfejes volt, mert elég jó pumpálgatta a csöveket, ha el volt kenve a szája. Azt mindig megoldottam annyi, hogy megfogta, aztán engedtem a nyomást a picsába, azt kész, azt mentünk tovább. Na most már annyira hengerfejes lett, hogy kb. 150 millió bár lett a vízcsövekbe, milyen gitárhúrságú keménységűek lettek. Az összes vízcső, ami létezik. Akkor a végére már én elbalfaszkodtam. Megpróbáltam kilétleníteni, és úgy kiléptem a léttelenítő csavart, mint a szél. Igazából már tudott olyan funkciót az autó, hogy úgy ment fel a vízhőfok, mint a fordulatszámérő, így úgyhogy tiszta fasza volt, de úgy voltam vele most, vagy széthullik, vagy nem. Én nem fogom fél napnál abba hagyni az autózást. Ha szét akar esni, akkor essen szét. Igazából van másik motor, bele van lógatva, azt hite tovább, de most megpróbáljuk még meghengerfejezni a gépjárművet. Pontosabban már meg is lett hengerfejezve az autó. Annyi időm van, mint a tengeriti videót vágni, úgyhogy van itt egy kis csalása az időbe. Meg is lett hengerfejezve, azt majd a következő videóban fogjátok meglátni.
hogy mit és hol találtunk, vagy találtam. Voltunk tesztelni is, ott előjött egy teljesen más hiba, az nagyon vicces lesz, és én annyira nem örültem neki, és igazából ennyi, de viszont fogunk menni megint Nagykanizsára. Ott, ahol megöltük, megpróbáljuk újra feltámasztani. Megyünk az első nyárzáró élményautózás és autós találkozóra, augusztus 16-án, ez szombati nap, úgyhogy gyertek ki sokan ismét, aztán próbáljunk autózni egyet. Hát, ha kibírná most az egész napot. Peace, sziasztok!